Grand-Pajotén a 40. példánk. Grand-Pajotén kutatása jól tagolható néhány markáns fázisra. A lokális felfedezésektől és 1960-as évekbeli sajtónyilvánosságtól az 1980-as évek első felmérésein át a 2020-as évek nem invazív, LiDAR alapú tájszintű vizsgálataiig. Az új LiDAR eredmények ma már egy kiterjedt, több száz elemből álló Thachapoya tájrendszert rajzolnak ki, amelyben Grand-Pajotén csak az egyik, de kulcsfontosságú csomópont. Előzmények, lokális ismeret, 20. század. Eleje, közepe, helyi vadászok, favágók és útkeresők már a 20. század első felében tudtak a Grand-Pajotén nevű romokról. Perui források szerint egy Eduardo Penna-Meza nevű joanyui kutató 1930-as évekbeli túrái során hivatalos körökben is hírt adott a romvárosról. Ekkor még nem indul szisztematikus régészet, a tudás főleg szóbeli, regionális földrajzi felfedező hálózatokban él tovább. Első felfedezés és első állami expedíciók 1960-1970 körül, 1963-ban Pataszfalubeliek jelzik a komplexum létezését a kormánynak, majd 1965-ben Zinsavolyt ők vezetik fel a romokhoz. Szövoly ezután nemzetközi sajtókampányban a perui állam kommunikálja saját felfedezéseként Grand-Pajotént. 1965 végén hivatalos perui kormányexpedíció érkezik, nagyszabású növényzetírtásba kezd, ami bár látványos feltárást tett lehetővé, utólag kiderül, hogy gyorsította a kőfaragások erózióját. Második parkalapítás, korai feltárások és korlátozások, 1980-as évek 1983-ban létrejön a Röijó-Abiseo Nemzeti Park, amelybe Grand-Pajotén is beleesik, ezzel párhuzamosan a romváros nemzeti kulturális örökségi védelmet kap. Az 1980-as évek terepmunkái során kb. 26 építményt dokumentálnak részletesebben, de a konzerválási problémák és a természeti értékek sérülékenysége miatt a hatóságok a látogatást szigorúan korlátozzák, kutatóengedélyhez kötik. Ezzel megindul a korlátozások sokasága, a nyilvánosság kizárása. Harmadik integrált természet- és örökségvédelem, 2020 körül, a 2000-es évektől a hangsúly a romok stabilizálására, a burjánzó növényzet kontrollált kezelésére és a turizmus szinte teljes kizárására helyeződik, összhangban a világörökségi státusszal. Kísérleti jelleggel agyagalapú, az eredeti habarcsot utánzó keverékekkel erősítik meg egyes falszakaszokat és lépcsőket, miközben részletes fotódokumentáció és alapfelmérés készül. Negyedik WMF projekt és LiDAR alapú tájfeltárás 2022-2024, 2022-2024 között a World Monuments Fund perui csapata komplex kutatási konzerválási programot indít, drónos és földi LiDAR, lézerszkennelés és fotogrammetria kombinációjával, minimális bolygatással térképezik fel a hegerincet és a környező lejtőket. A LiDAR átlát a felhőerdei lombkoronán, így a korábban ismeretlen kör alaprajzú épületek, teraszok, útvonalak és sziklasíros temetkezések tömege válik kirajzolhatóvá, anélkül, hogy nagy léptékű növényírtásra lenne szükség. Ötödik az új LiDAR eredmények kulcsmegállapításai, 2024-2025, a WMF és partnerei több mint 100 eddig nem dokumentált struktúrát azonosítanak, köztük új körépületeket,
domboldali temetkezéseket és kiterjedt agrárteraszrendszereket. Ezzel Grempajatén kiterjedése nagyságrendekkel nagyobbnak bizonyul, mint az 1980-as években feltételezték. A Lidea adatok csak kis részét, kb. 10 éjját dolgozták fel eddig, de már most látszik, hogy a hely nem magányos ceremoniális központ, hanem egy összetett, több csomópontos Hacsapolya tájrendszer magja, amely újraírja a felhőerdő népének település szerkezetéről alkotott képet. A romváros leírása: a romok egy gerincre épültek, lépcsős teraszokkal és rájuk felfutó kőlépcsőkkel, mintegy 20 000 négyzetméteren. Legalább 20-26 kör alaprajzú, kőből emelt épület. Ismert, melyek falait palalapokból kirakott mozaikdíszek, emberalakok, madarak és geometrikus motívumok, illetve magas domborművek ékesítik. Kronológia és kultúra kerámia leletek és radiokarbonadatok alapján a környék már kr. második század körül lakott volt, de a ma látható épületek döntően későbbi, Cacsapolya-Inca korúak. A Cacsapolya civilizáció a kr. 7-16 század között virágzott az északkeleti Andok felhőerdei övében, mielőtt az Inka birodalom bekebelezte, és Grempajatént az egyik emblematikus védelmi ceremoniális központjuknak tekintik. Funkció és jelentőség: a hegerincen ülő, erőtszerű elhelyezkedés, a vizuális dominancia és az ősi úthálózathoz való kapcsolódás alapján Grempajatént ma már nem magányos útpostnak, helyőrségnek, hanem a Monte Cristo völgyet ellenőrző, ceremoniális, adminisztratív és társadalmi központnak tartják. A legújabb kutatások több mint 100 eddig ismeretlen struktúrát, teraszokat, épületalapokat, kapcsolódó településeket azonosítottak a komplexum körül, ami egy kiterjedt, több korszakot átfogó prehispán hálózat csomópontjaként értelmezi a helyet. Kutatástörténet és jelenlegi állapot: Grempajatént a 20. század közepén fedezték fel újra, majd 1983-ban a Rio Abiseo Nemzeti Park létrehozásakor, 1983-tól pedig nemzeti kulturális örökségként is védetté nyilvánították. A törékeny épületek és a sérülékeny felhőerdei ökoszisztéma miatt a területre ma csak külön engedéllyel, kutatási céllal lehet belépni. A turizmus fejlesztését korlátozzák, és a hangsúly a konzerváláson, valamint a táj és a Cacsapolya örökség integrált megőrzésén van. Értelmezés: a körépületeket azonnal megismeritek. És mi már ezzel a civilizációval találkoztunk. Mi azonosításként Ancas-Marca néven azonosítottuk őket. Hogy az idők folyamán még milyen indián népek költöztek be az épületekbe, az fontos dolog a régészetnek. De a lényegi dolgokon nemigen változtat. A város hatalmas lehet, csak a 10%-át fedezték fel. Sajnos nagyon kevés információ publikus és elérhető. Hogy miért, azt csak találgathatjuk. Valószínű, valamibe belebotlottak a régészek, amit jobbnak látnak eltitkolni. Grempajatén tengerszint feletti magassága 2850 méter. A szokásos nagy magasságban történő építkezés tipikusan Ancas-Marca civilizációra jellemző. Ezen a magasságon amúgy a mai embernek nem kényelmes az élet. Ezért is nemigen vannak nagyvárosok ebben a magasságban. Ez kifejezetten egy másik típusú fajnak lehet ideális.
Grand-Pajotén, Röjjó-Abiseo Nemzeti Park része. Erről röviden. Szeretném, hogy érzékeljétek, milyen fontos is ez a hely. A Röjjó-Abiseo Nemzeti Park Peru egyik legkülönlegesebb és legszigorúbban védett területe, amely 1990 óta az UNESCO világörökség része. Ritka, úgynevezett vegyes természeti és kulturális világörökségi helyszín, mivel egyszerre óvja az Andok keleti lejtőinek érintetlen köderdőit és a titokzatos preinka civilizációk romjait. A park legfontosabb jellemzői az alábbi kategóriákra oszthatók: elhelyezkedés és földrajz területe, körülbelül 274.520, azaz 274.520 hektár, közel 3000 négyzetkilométer, kiterjedésű vadon. Elhelyezkedése: Peru északi középső részén, San Martín régióban található. Extrém magasságkülönbségek: a park területe a tengerszint feletti 350 méteres trópusi esőerdőktől egészen a 42.00-43.00, azaz 4300 méteres magashegyi Andoki gyepekig, Puna, terjed. Egyedülálló élővilág, biodiverzitás: a park mikroklímája rendkívül gazdag flórának és faunának ad otthont, ahol rengeteg az endemikus, csak itt élő, faj sárga farkú gyapjas majom, a park legikonikusabb állata. Korábban kihaltnak hitték, majd itt fedezték fel újra. Ez a kritikusan veszélyeztetett majomfaj volt a fő oké, amiért a területet nemzeti parkká nyilvánították. Különleges emlősök menedéket nyújt a pápaszemes medvének, a jaguárnak, az északi andoki szarvasnak, taruca és a hegyi pakának. Gazdag növényvilág, több mint 1100 növényfaj él itt, köztük óriási páfrányok, megszámlálhatatlan orchidea és bromélia faj, valamint mohával borított törpeerdők. Rejtélyes régészeti lelőhelyek a sűrű növényzet mélyén, a hacsapolyas kultúra és korábbi civilizációk emlékei rejtőznek, amelyek a Krisztus előtti 3000-től időszámításunk szerint 1500-ig tartó időszakot ölelik fel. Több mint 36 lelőhely, a kutatók számos preinka régészeti helyszínt találtak 2500 és 4000 méteres magasságok között. Megjegyzés: ezekben a magasságokban a tenger nyomása már nem akkora volt, ahogy az épületeket összeroppantsa. Főbb komplexumok: a leghíresebb a kör alakú kőépületeiről és különleges frízeiről ismert Grand-Pajotén, valamint a sziklafalba épített temetkezési hely, a Los Pinzudos. Látogatási korlátozások, fontos információ. A park biológiai és régészeti egyensúlya rendkívül törékeny. Emiatt a Röjjó-Abiseo Nemzeti Park az UNESCO és a perui állam döntése alapján a nagyközönség és a turizmus elől le van zárva. A területre kizárólag kutatók léphetnek be a perui kulturális és környezetvédelmi minisztériumok speciális, szigorú engedélyével. Köszönöm figyelmeteket! Legyen szép napotok! Sziasztok!